Na hello mindenkinek, Rafanir vagyok, ez pedig itt ismét a Sekaivo Sukudakeno Kantana Oshigoto. Nos, nagyon úgy tűnik, hogy kezdődik a finálé. Megindultunk az anyuci system ellen ismét, immár harmadszor. Lássuk, hogy mi sül ki belőle. A következő nap könnyedén megérkeztünk a démon nagyúr kastélyába. Majd a trónteremből nyíló folyosón keresztül abba a terembe jöttünk. Mint legutóbb Luna és én figyeltünk a környezetet, amíg Aurora és Doki vizsgálták a terminált. Sáte, szóre deva hajime jó. Trappu ga shikakerare teiru kanousei mo hitei dekinai. Akkor kezdjük is, habár nem tudom kizárni, hogy csapda van beépítve valahova. Ne mondj ilyeneket, habár gyakori dolog az olyan. Gondolok arra is, hogy így lesz. Nincs semmi probléma, amíg itt vagyok. Minden rendben. Mert itt vagyok. Ában az új All Might. Nem látok semmilyen csapdaszerűséget a terminálon. Tényleg nem változott semmit, pedig biztosan észre lett véve az adatok kinyerése. Ezek teljesen alábecsülnek engem. A központjának a helyét meg tudod határozni? Na már megyünk akkor. Igen, ahogy gondoltuk, innen oda tudunk menni. Doki mosolyogva ezt mondta, majd a központhoz vezető térképet kezdte keresni. Ezzel el tudunk jutni a rendszer központjához. Igen, de oda menni elég nehézkes lesz. A térkép szerint automatikus védelmi rendszerek vannak elhelyezve mindenfele. Ezért nem volt a terminálnál semmi csapda. Igen, valószínűleg. Megpróbáltam innen kikapcsolni a csapdákat, de innen csak az adatokat tudjuk kinyerni. Akkor, ha előre akarunk haladni, jól át kell gondolnunk a mozgásunkat. Igen, ha úgy akarunk előre haladni, hogy közben védjük Luminéket, akkor arra először fel kell készülnünk. Mindent beleadok, hogy ne legyek útban. Vigyázni fogok én is. Ó, a démon nagyúr azt tud vigyázni magára. Meg kell győzünk az összes csapda helyéről, majd fel kell osztanunk a feladatokat. Ha felkészültünk ezekre, akkor majd indulhatunk. Végre itt a mindent eldöntő harc. Na kíváncsi leszek, hogy a Lumine Rootban ez hogy fog történni. Jaj, már is action zene van. A rendszer központja felé futva, az automatikus védelmi rendszer megtámadott minket, ajaj. De ezeknek helyét Doki és Aurora már megszerezte. A következő jobb felül. Rendben, miután támadtam, ti fussatok előre. Hai! Fun! Mester, most! Vettem! A védelmi rendszer támadását elkerülve futottam, majd a Rei által meghatározott időzítéssel támadtam. Püf! Ahogyan támadásba lendültem, a többiek előre futottak, majd amint lerendeztem a védelmi berendezést, utánuk mentem. Micsoda izgalmat! Bal lent, a lábadnál! Ha! Na, azért Luna is tud gyakni. A következő berendezéshez érve Luna Aurora útmutatásával már támadásba lendült. Két személyes csapatokban felváltva törve össze a védelmi berendezéseket, jelenleg sérülések nélkül jó ütemben haladtunk előre. Hú, hát a Mother System azért jól védi magát. Már csak vigyáznunk kell, hogy a végén ne lankadjon a koncentrációnk. Hát valószínűleg a végénél fog majd Szolkoma is jönni. Futás, Lumine, jól vagy? Jól vagyok. Még én is teljesen jól tudok futni. Gyerünk, Aratakun! Jól van, adjatok bele mindent a végéig. Hai! Úristen, Szia már most készen van. Majd végre
elértünk az utolsó terem elé. Az ezt a világot létrehozó Mother Systemnek nevezett dolog ebben a teremben van. Hát, itt lettünk létrehozva. Itt kezdődött minden. A bevezető ajtót nézve Ciel ezt suttogta. Várj, Ciel, jobb, ha hátra lépsz, valamint senki sem mozduljon. Mi történt? Az elintuló Cielt visszafogtam, majd magam elé tartottam a Brave Gear-t. Húha, itt van. Jön a leszámolás. Már vártalak, hős. Hát végül az utamba állsz, szól. Természetesen, ahogyan megígértem, jöttem, hogy végleg lerendezzük a dolgokat. Igen, tényleg ilyen ígéretet tettél. Rey, most is az elejétől maximummal megyünk. Számítok a támogatásodra. Most vannak adataim is. Teljes támogatásra számíthatsz. Brave Gear, teljesítmény maximumra. Na, adjunk neki. A teljesítményű Brave Gear körbevette az egész testem, majd szóra nézve felkészültem a harcra. Látva, hogy a Brave Gear-t az egész testemre felöltöm, Szól boldogan mosolygott. Igen, így kell lennie. Shine, gyerünk! Igen, tudom. Na jó. Ez a mindent eldöntő harc. Szól is felöltötte a gírt, ezután rám nézve szintén felkészült a harca. Majd mindketten ugyanabban a pillanatban, nem olvastam végig, kattintottam. Na mindegy, lényeg, hogy gyakunk. Uhú! Szól és én is az elejétől kezdve teljes teljesítménye használtuk a gíreket. Hú, micsoda izgalma! Támadtunk, ezeket kivédtük és elkerültük őket. Így végzetes csapás egyikünk sem tudott bevinni. Te! Sono tedo ka! Csak ennyit tudsz. Mester, ezzel a sebességgel nem tudunk versenyezni. Védekezz! Fenébe! A támadásomat kicserezte és azonnal visszatámadt. A sebessége miatt viszont nem tudtam kikerülni, ezért csak a kezemet magam elé tartva tudtam kivédeni. Az erős csapást az egész testemben éreztem, majd hátra repített. A kezem elkezdett sajogni, olyan volt, mintha az egész lezsibbadt volna. Mielőtt ezzel kezdeni tudtam volna valami, Szól már felém futott. Lassú vagy! Mi? Amennyire tudod, enged közel, majd került ki, ezzel a sebességgel képes vagy rá. Vettem. Ahogyan Rey mondta, hagytam, hogy Szól teljesen közel érjen. Majd ahogyan a jobb lábával támadni kezdett, elfordítottam a testem, kikerültem és stabil állást vettem fel. De Szól is így tett, és azonnal újra támadt. Gyorsabb, mint eddig. Ez egyértelmű. Több level up-om is volt. A Brave Gear teljes kapacitása használva egyelőre tudok Szóllal harcolni. Viszont a harci tapasztalat és az, hogy teljesen emlékszik a mozdulataimra, az előző harcunkból őt hozza előnyös helyzetbe. Ajaj, ez gond. Valahogy szeretnék egy végzetes ütést bevinni, de nem látok lehetőséget. Na majd Lumine besegít. Arata-sama! Arata-sama! Ebben a helyzetben a Royal Gear használatát nem lehet beidőzíteni. Ráadásul Szól elővigyázatos Lumine-samával szemben is. Noha, tanult a korábbi hibájából. Ezt én is értem. Az elejétől kezdve nem távolodik el Arata-samától. Ha így használnád, akkor a Royal Gear fénye Arata-kunt is eltalálná, akkor pedig akár a Brave Gear is tönkre mehet.
Mégis mit tehetné? Ikura Sorusan to ittemo, zutto watashi o keikai shinagara Arata-sama to tatakai tsuzukeru koto wa dekinai to omoimasu. Sorusan nem tud végig rám is figyelni, úgyhogy Arata-samával is harcol. Biztos lesz. Isshin dake demo suki ga umareru koto ga aru haju. Sono shunkan o minogasanai you ni shinakereba ikimasen. Biztos lesz rá akár egy pillanatnyi lehetőség, az pedig, hogy nem szabad elhibáznunk. Lumine-sama, zenryoku de omamori shimasu ga, kuregurem o mucha dake wa sarenai you ni shite kudasai. Lumine-sama, minden erőmmel megvédem, de kérem, ne csináljon semmi elhamarkodottat. Lehetséges, hogy a győzelmünk kulcsa most Lumine lesz. Daijoubu desu. Arata-sama tomo yakusoku shimashita. Nyugodj meg, Arata-samának is megígértem. Na jó, lássuk, vissza Aratára. A végzetes csapás még mindig nem tudtuk bevinni, csak folytatódott a támadások és védekezések sorozata. De észrevettem, a szó nem csak rám, hanem Luminére is figyel. Rögtön megértettem, hogy elővigyázatos a Royal Gear erejével szemben. Skoshi zutsu desu ga, aite no shuchūryoku ga ochite kiteimasu. Nerau nara, shuchūryoku ga togireta isshun desu. Lassan, de esik az ellenfél koncentrációja. Célold meg azt a pillanatot, amikor teljesen véget ér. Igen, tudom, akkor csak ezt csinálom. Nani? Csinálhatom. Mi? Nani? Hogy a távolságot lecsökkentsem, a földet megrúgva egy pillanat alatt, szóval közelébe értem. Ó, Arata, micsoda pro! Majd azonnal szó melkasába bevittem több ütést. Na, ez hogy tetszik? Uhó! Ezt végül egy hatalmas ütéssel zártam le. Szól ezt nem tudta védeni, és nagy lendülettel hátra repült tőle. Utána futottam, és a gír teljesítményét maximálisra emelve egy hatalmas csapás mértem rá. Így... Te személy! Na, szó már a végét járja. Erre az erős támadásra szónak is védelmi állást kellett felvennie. Szó a mozgás ettől teljesen megállt, ezt a pillanatot kihasználva azonnal hátrafelé távolságot nyertem. Jelzés nélkül is tudtam, hogy mi fog ezután történni. Arata-sama, ikimasu! Oké, kapd el Lumine. Arata-sama, jövök! Rendben! Ó, de menni a kis Lumine-chan. Majd Lumine a Royal Gear szóra irányítva aktiválta. Mata! Fenébe, már megint. A, megint az egész testem. Ez az. Agent Gear-no shutsuryoku kyūgeki ni joushō shiteimasu. Az Agent Gear teljesítménye gyors ütemben emelkedik. A Royal Gear fénye telibe találta Soul-t. Na, megint elkaptuk. Ettől a fénytől Shine teljesítménye, mint legutóbb, elkezdett megnőni, ő pedig megvadulni. Az egész testéből fény ömlött ki, szóval ezt kétségbe esetten próbálta visszatartani. Tőle nem veszíthetek. Shine! Shine, nem érdekel, mennyire terheli meg a testem. Állítsuk meg ezt. De akkor szól a tested. Az most mindegy, tőle egyszerűen nem veszíthetek. Szól, rendben, értettem, gyerünk, ha Soul-al együtt úgy érzem, bármire képes vagyok. A megvadult Agent Gear-t ketten próbálták megfékezni. Legutóbb Shine egyedül próbálta ezt, de most Soul a ránehezedő megterheléssel nem törődve segített ebben. Ezzel akár még... ez gond! Ez nem lehet, azt az erőt megszelidíteni. Lehetetlen, olyan teljesítmény képtelenség irányítani. Aki nézte, szól, senki sem hitte el, ami történik.
Normál esetben attól Gearnek össze kéne törni, de szó minden erejével próbálja ezt elnyomni. Rey, mi történik? A használó hatalmas megterhelés van. Ha támadni akarunk, most kell, amíg próbálja megfékezni mester. Vettem. Yusha! Jamao! Szerda! Hős! Ne állj az utamba! A megvadult Gearrel küszködő Saul felé futottam. De Saul még ebben a helyzetben is felém tudott támadni. Mint legutóbb hihetetlen sebességű támadás volt. A pontatlan támadás valahogy elkerültem, majd megálltam és Saulra néztem. Oh, ez nem lehet. Nem hiszem el. Úha, Saul, nem adja fel. Saul Gearjéből egyre halványabban jött ki a fény. Nehezen vett már levegőt, de mégis képes volt megfékezni a Gear-t. Master, genkai giri-giri na tokoro de bōsō ga osaekomarete shimaimashita. Ajaj. Konna no arienai. Mester, az utolsó pillanatban sikerült megfékezniük. Ez lehetetlen. Nani? Osaekomareta gear no shitsuryoku ga keisoku funou to natte imasu. Konna jōtai de kōgeki o sarete shimatte wa. Ez gond, ez tényleg gond. Tehát uralják az a Gearjüket. Úgyhogy a teljesítménye úgymond túlpörgött. Tehát ezzel jóformán még segítettünk is nekik. Desuga, ano jōtai de wa nagaku wa mochimasen. Gear dake de naku, sōchakusha jishin ni mo zetsudai na fuka ga kakatte imasu. De ez az állapot nem tart sokáig. Nem csak a Gearre, de a használójára is hatalmas megterhelés nehezedik. Akkor csak ki kell tartanunk. Motte 10 fun teido. Sore ga sugireba karada mo gear mo hōkai shite iku no wa machigai arimasen. Nagyjából 10 perc. Ha ez eltelik, a test és a Gear is biztosan összeomlik. Ilyen esztelenséget. Hogy nyerjenek ellenem, akár a saját testüket is feláldozva, Saul és Shine minden erejével megfékezte a Gear-t. Nem lehet olyan okuk, ami miatt ennyire le kéne, hogy győzzenek. Mi csak ezért a világért létezünk, így kockáztatják az életüket. Saul, azonnal kapcsolt ki a Gear-t, ha nem teszed, a tested! Sonna koto kurai, wakatteru. Demo, karada nante dou demo ii. Omae sae taosereba, sore de, ore wa! Hát van egy olyan érzésem, hogy Saul ezt a végigjátszás sem ússza meg. Ennyit én is tudok, de kit érdekel a testem, ha téged legyőzhetlek. Én. Miért teszed ezt? Ima wa ore no shinpai yori jibun no shinpai o shou. Yusha! Ahelyett, hogy értem aggódsz, magadért aggódj. Yusha! Saul egy pillanat alatt közel került hozzám, majd eddig nem látott erővel támadt felém. A sebességével nem tudta a testem tartani a lépést, sem reagálni, sem védekezni. Nem tudtam, ezért a támadás bekapva hátra repültem. Ezt Arata jól bekapta. A fenébe. Oszoizo Yusha! Gyorsa! Lassú vagy, hős, mi történt? Megint! Hiába próbálok tenni ellene valamit, a sebessége túl nagy. Gua! Próbáltam felállni, de akkor már Saul ott volt és az előzővel megegyező erejű támadásokat indított. Valahogy most képes voltam követni és védekező állás felmenni, de felesleges volt. A teljesítmények határait túllépő Agent Gear támadó ereje olyan nagy lett, hogy a védelmemen keresztül is éreztem a hatalmas csapását. Ha! Igen, ez az. Ezzel nyerhetek. Shine, még egy kicsit legyél velem. Szóval is, de akkor a poka. Hékida jó, hiko,
Igen, Szóllal együtt vagyok, jól vagyok, gyerünk Szól! Tehát konkrétan csak ki kéne még tartanunk egy kicsit, mert az ereje ugyan elképesztően nagy lett, de ezzel magát és a Girét is felemészti. Iksu! Igen, menjünk! Fenébe, már megint! Master, jókete kudasai! Kore izsó kógeki o kuratte simájba mocsimasen! Mester, került ki! Ha még több támadást talál el, nem bírod ki! Hidd el, szeretném elkerülni! A támajgó testemet megtámaszva felálltam, majd Szól felé indultam. Ahogyan Rei mondja, csak el kell kerülnöm, de megint képtelen voltam követni és könnyedén elrepített. Arata-sama! Arata-sama! Lumine-sama, ikemasen! Zitto shiteite kudasai! Lumine-sama, nem szabad, maradjon egy helyben! De, anu mama deva, Arata-sama ga! De így, Arata-sama! Nantoka shitai kedo, are ja nani mo utsute ga! Szeretnék tenni valamit, de így képtelenség bármit. Arata-kun, jókete! Mó dame da jó! Kore izsó kurattara, shinja! Ó, hogy aggódik mindenki Arata-ért. Ah, Arata-kun került ki! Ez így nem jó, ha még többet kap, meghal! Arata-sama, mó muri desu! Yamete kudasai! Arata-sannak már több lehetetlen, állítsátok meg! Szól folyamatos támadásaival nem tudtam mit kezdeni, csak kiállni őket. Sem elkerülni, sem kivédeni nem tudtam, az egész testemben éreztem a csapások erejét. Távolra hallottam mindenki sikolyait, ami elmeséli most, hogy nézhetek ki. De vajon miért? Ebben a kétségbeesett helyzetben a fejem teljesen tiszta, és egy dolgon gondolkodom egyfolytában. Most flashback? Ja nem. Amióta Lumine először használta a Royal Gear-t, végig motoszkált bennem egy kérdés. Mégpedig a Royal Gear hatásáról. Ha valóban egy gear-eket használhatatlaná tévő gear, akkor szerintem közel sem elég hatékony. Hiszen most is Szól eléggé erőltetve ugyan, de visszafogja az erejét. Ráadásul ezt a teljesítményt a saját erejével tette. Emiatt én most elég szorult helyzetben vagyok. Jöjjsa! Omaeo korosu korosunda! Hős, téged én korosu korosu! Arata-sama! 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 Miközben gondolkodtam, Szól támadásai nem álltak meg. Hogy milyen hatalmas ereje van egy határait felülmúló gírnek, most a saját testemen tapasztaltam. Ezek a gírek tényleg elképesztő erőket birtokolnak. Hát nem most kéne gondolkodni Arata. Ezért nagyon furcsa lenne, ha a Royal Gear hatása tényleg a gírek elpusztítása lenne. Ráadásul a teljesítményének abnormális megemelésével. A Royal Gear-ek valószínűleg alapból másra kell használni. De ez valahogy el lett felejtve, és a mellékhatása a gírek elpusztítását vélték tévesen az igazi erejének. Ez érdekes. A következő támadástól összeestem, és még mindig nyugodtan tudtam gondolkodni. Habár az is lehet, hogy a sok ütéstől csak egyszerűen már nem vagyok normális. Mi a Royal Gear igazi ereje? A teljesítmény abnormális megemelése és a pusztítás mellékhatás, akkor az igazi használati módja... Master, szügyni cügyi ga kimasz! Ano shutsuryoku no kougeki o kore izsó ukeru no wa kiken desu! Nantoka hannō! Mester, azonnal jön a következő, az a teljesítménye több támadás bekapni veszélyes. Valahogy reagálj! Ano jóna zsótai wa tsūjō de wa keste arienai desu! Ez az állapota normális esetben lehetetlen. Fejemben úgy éreztem, hirtelen összekapcsolódott valami. A Brave Gear-rel együtt öröklődő Royal Gear. Csak az arra alkalmasak tudják használni, ezek pedig eddig mind hercegnők voltak. Lumine kedvenc történetében az ezüst lovag vakító ezüstösen ragyogó páncélt viselt. Valamint az ezüst lovag mellett a harcban mindig ott volt a hercegnő. Master, watashi no koe ni hannō shite kudasai! Tsugi ga kimasu! Mester, reagálj már a hangomra! Jön a következő! Rendben, vettem! Mó... oszai!
Mó... Osszó! Ray szavaira reagálva valahogy védekező állásba tudta mozdítani a testem. De miután semmi sem csináltam volna, elrepített és megint a földön fetrengtem. Az egész testem fáj, de ezt az erőt közvetlenül érezve még biztosabb lettem benne. Arata-sama mégis mind gondolkodik? Mi? Mit ért ez alatt? Arata-sama arc kifejezésen látszik, hogy még nem adta fel. Az arc alapján biztos gondolkodik valamin. Arata-sama talált valamit. A Royal Gear hatása a gírek teljesítmények növelése és ezzel az elpusztítása. De mivel Shine eredeti gear nem pusztult el, ellenkezőleg elnyomva az irányítása alá vonta és hatalmas erőt nyert el vele. Tehát a Royal Gear ereje... Ahahaha, hát ez az igazság, sőt így az igazi. Arataku, mi történt? Lehet, hogy rossz helyen ütötték meg? Miért nem vettem észre eddig? Hiszen a hercegnő feladata nem az, hogy a hőssel együtt harcoljon. A harc téren a hős közelében teljesen egyértelmű, hogy mi a dolga. Ha túl sok ütéstől megbolondultál, akkor most a túlvilágra küldelek. Shine! Vettem még jobban a maximumra. Ja, látszik, hogy mindent belead. Igen, hogy őt megölhessem. Uhó! Megint a gear teljesítménye. Szól és Shine még jobban megemelte az Agent Gear teljesítményét. Ez ki fogja nyírni őket, tuti. De most ez a teljesítmény sem tudott meghatni. Sőt, meggyőzött a saját felvetésem helyességéről. Na, de mire gondol, mondja már el. Bármilyen legyen a helyzet, a hercegnők mindig felelkesítik a hősöket. Lumine! Hey, Arata-sama! Igen, Arata-sama! Kiáltás közben ránéztem Luminére. Lumine pedig engem nézett, szívéből jövő bizalommal az arcán. Biztos vagyok benne, hogy Lumine az engem felelkesítő hercegnő. Hát az tuti. A Royal Gear teljes erejét lőd rám! Aha! Lehet, hogy a hősre kell használni a Royal Gear-t. Ja, és akkor azért megemeli az erejét, mint ahogy a megbízott szónak az erejét is megemelte. Tehát akkor lehet, hogy rosszul használtuk eddig. Az érdekes. Mégis mit beszélsz Arata? Ez esztelenség. Ha ezt teszed, elpusztítod a Brave Gear-t, még a cigi is kiesett a szájából. Pontosan Arata-kun, hercegnő, te is állítsd meg Arata-kun. Lumine hisz benne. Nem szükséges megállítani Arata-samát. Hiszek Arata-samában. Lumine-sama érzésében én is hiszek. Nem hagyom senkinek, hogy az útjába álljon. Luna-san, te is! Előttem szóba és a teljesítményét megemelt Agent Gearből rengeteg fény ömlött ki. Lumine, gyere! Noki! Arata-sama! Jövök, Arata-sama! A hívásomra Lumine a Royal Gear teljes erejét aktiválta. Majd mintha az összes erejét, érzését is beleadta volna, minden szabadjára engedte. Na most mi lesz?
Ó, Arata upgrade-elődött. Az egész testemet körbefogta a Royal Gear fénye. Ez a fény annyira erősen, intenzíven ragyogott, hogy nem láttam semmit sem magam körül. De ez az egész testemben szétáradó erő, ez tényleg valami. Aha, a Royal Gear megerősíti a Brave Gear-t. Ez, milyen nosztalgikus. Ezt az erőt milyen rég éreztem. Csak egyszer, olyan régen, hogy már szinte elhomályosult az emléke. Volt ez felszabadítva. Ez az ezüst erő. Ett az ellenállatlan erőtől Rey hang és megremegett. Erre még Rey sem számított. A Brave Gear valódi ereje. Yusha! Mindjárt meglepődik. Mester, jön szól, az iránya! Nyugi, tudom, ezzel az erővel nem kell sietnünk. Vettem! Szól erre jön, éreztem, ahogyan csökken a távolság köztünk. Azt, hogy milyen irányba, milyen gyorsan, minden teljesen érzek. Szóval több támadást is indított, de ezt mindent könnyedén hárítottam. A testemen sohasem tudott sérülést okozni. Olyan volt szinte, mintha semmi sem csinált volna. Haha, ez a Brave Gear és a Royal Gear együttes ereje. Nem gondoltam, hogy ennyire... milyen jó kis cucc ez. A megemelkedett teljesítmény stabilizálódott, valamint mester összes sebe már majdnem teljesen begyógyult. Teljes erőből mozoghatsz. Igen, az egész testemben szétáradt az erő. Ilyet először érzek. Hoppá, már nincs jó kedve. Mi ez? Mi történt? Csak annyi, hogy a támadásaidat már mind ki tudom védeni. Mégis. Hogyan? A Brave Gearből csak áradt az erő a fénnyel együtt. Az eddigi sérüléseimre észrevettem eltűntek. A támadó erőm pedig megemelkedett. Nagyon fényes, nem látok semmit. Arata-sama, mégis mi történik? Lumine-sama, nem szabad elmozdulnia innen. Pont ilyenkor nem látok semmit. Hát ez egy tudós számára nagy érvágás. Arata, rendben van. Arata az mindig rendben van, ne aggódj, Aurora. A Brave Gearbe áradó fény miatt úgy tűnik nem látnak minket. Ebből az erős fényből érzem az erőt, de mégis pontosan mi ez? Rey, tudod mi ez a fény? Ez a fény a Brave Gearből előtörő tiszta erő. A túl nagy erő nem tud a Brave Gearben megmaradni és kiömlik. De ez a kiömlő erő is körbeveszi a Brave Gear-t és a mestert. Értettem. Tehát most én vagyok a legerősebb. Hát szó helyében már futnék. Igen, ez az erő, ami fölülmúlja az összes eredeti gírt, a hős igazi ereje. Rendben, gyerünk! Hajaj! A megzavarodott Szól felé rohantam, de csak egy pillanatig tartott. Szól az Agent Gearjének ereje is meg volt emelve, de még csak reagálni sem tudott a gyorsaságomra. A testében mélyeztettem az öklöm. Guha! Szól ettől a csapástól hatalmas lendülettel repült el. Azt hiszem lassan végzünk is. A hatalmas erőtől egy pillanatra meg sem tudott mozdulni. De bizonytalanul felállt és hitetlenkedő szemekkel nézett rám. Elképesztő, ez a Brave Gear igazi ereje.
ええ、その通りです。ただ一度しか開かれたことのない、私すら忘れていた本当の力です。Akkor még Rey sem tudott, Rey sem emlékezett erre. Igen, pontosan, az eddigi csak egyszer felszabadított, az általam is elfelejtett igazi erőm. A hatalmas erő az előző támadástól egy kicsit lenyugodott, ezzel együtt a testemből áradó fény is gyengébb lett. Ehhez én is jobban tudok alkalmazkodni. Őszintén szóval az előző erő egy kicsit félelmetes volt. Arata-sama! Arata-sama! Mégis mi történt? Arata-san páncélja hogy képes ilyenre? Az előző fény Arata-kun Brave Gear-je volt? Szerintem az, valószínűleg. Na most már Abel is rájött. Hát persze, értem. Ezért igen, teljesen félreértettük. Huhaha, micsoda dolog tőlem, ilyen dolgot eddig nem észrevenni. Ábel, mégis mit értettél meg? Magyarázd el, hogy mi is értsük. Lumine hercegnő Gear-jének az igazi erejét. Most értettem meg. Royal Gear-no hontou no chikara. Gear-o hakai suru no ga sono chikara datta no dewa nai no desu ka? A Royal Gear igazi erejét. Nem. Más gírek elpusztítása a képessége. Iya chigau. Hondai no yōto wa mattaku no kyaku. Gondoltam. Brave Gear-no power up unit da. Nem, ez tévedés. Valójában pont ellentétes. A Brave Gear erősítő egysége. Erősítő egység, de a gíreket csak összetörte. Látszik, a Brave Gear-re máshogy van a hatása. Igen, a normális gíreket, de az előbb egy eredeti gír, a Brave Gear felé teljes erővel lőtte ki a fényét. Egy egyszerű gír ezt a hatalmas teljesítményt nem bírja ki és összeroppant tőle. Ezt hittük eddig a Royal Gear erejének. De valójában a hősön kell használni a Brave Gear felerősítésére. Akkor miért gondolták, hogy a gírek elpusztítása az igazi ereje? Valószínűleg eddig nem túl sok hercegnő volt képes használni a Royal Gear-t, tehát nem sok ember kezében fordult meg a Royal Gear. Na, eddig meg megerősítettük szót a Royal Gear-rel. Egy olyan gear, amit senki sem tud használni, értéktelen. Ezért valószínűleg nem lett átadva a tudás és, és elfelejtették az eredeti használati célját. Akkor mindent félreértettünk. Valószínűleg valahogy így lehetett, ezért amikor nem a Brave Gear-re használták az akkor történő jelenséget, a pusztítás hitték az eredeti erejének. Lumine-samának nagyon magas az összhangja a Royal Gear-re, ezért képes volt az eredeti erejét kihozni. Arata az OP. Ő mindent tud. Igen, Arata pedig magától észrevette a Brave Gear és a Royal Gear kapcsolatát. Hosszú idő után a két alvó erő feltámad. Ez egy elképesztő dolog.
研究者にとってまさしく最良の日だ。Fuhahahaha! Kutatóként ez egy hihetetlenül jó nap. Túlárad bennem az erő. De ez az egész testemet körülölelő erő nem csak erős, hanem gyengéd és meleg. Ez biztosan a Lumine érzéseim miatt van. A Royal Gear és a Brave Gear ereje, valamint Lumine és az én érzéseim összefonódnak. Arata-sama, az a történet igaz volt. Az ezüst lovag létezett. Lumine-sama nagyon csodálja azt a hőst. Akkor abban a történetben szereplő hercegnő, aki a harctérre is kiment. Na most már minden kiderült. Igen, nem azért ment, hogy együtt harcoljanak, hanem a Brave Gear igazi erejét felébreszteni, a hőst erősebbé tenni. Arata-sama tényleg az a hős, akit mindig csodáltam. Az a hős, akivel mindig találkozni akartam. Lumine felé fordultam, aki ezt az erőt és az érzését adta. A boldogan mosolygó könnyező Lumine felé bólintottam, aki letörölte a könnyét, és visszabólintott felém. Ez Lumine és az én az együttes erőnk, ezzel nem tudok veszíteni Soul ellen. Na fejezzük be Soul. Igen, tényleg, így kell lennie, különben nincs értelme. Harcolni. Shine, tudod még folytatni? Még bírom, jól vagyok, hát nem túl meggyőző. Rendben, akkor még egy kicsit tarts velem. Hát ezt nem fogják megúszni. Szólért, bármeddig elmegyek. Ikuzo! Ikuzo! Master, mou ichido kimasu. Agent Gear no shitsuruku mata joushou shimashita. Mester, megint jönnek. Az Agent Gear meg teljesítménye megint megnövekedett. Akkor fejezzük be. Rei, mi is a legnagyobb teljesítménnyel megyünk. Ryokai desu. Ima nara donna chikara ni mo makemasen. Nagyon OP-k lettünk. Vettem. Most semmilyen erő ellen nem veszítek. A végső csapás zene van. Soul, csapjunk bele! Ne becsülj alá! Júsa! Egymásra nézve egyszer rúgtuk el magunkat a földtől. A Brave Gear és az Agent Gear túlcsúrduló ereje a környezetünket fénybe borította. A szemem előtt minden fehér lett, de éreztem Soul támadását, valószínűleg ő is az enyémet. Majd egyszerre egymás felé engedtük a legerősebb támadásunkat. Na, azt hiszem itt a harc vége. Körülöttünk minden kitöltő fehér fény. Ez a fény lassan elhalványult, és visszatért mindenki látása. Ott van Arata-sama! Arata-kun! Mire a fény teljesen eltűnt, köztem és Soul között a harc véget ért. Fenébe. Vesztettem. Ha-ha-ha-ha. Az előttem álló Soul lassan összeesett. Majd a térdve rogyva bosszus arccal nézett fel rám. Te nyertél, hős.
Igen, valóban. Igen. A földre esett szó a testében, mint a homokszemek lennének, fénydarabok kezdtek kiesni. Na, akkor tényleg nem úszta meg. Majd ezzel együtt szó a teste kezdett összeomlani. A tested. Már a határán lehetett, mondjuk ez lesz, ha egy olyan teljesítményt erőszakosan elnyomnak. Rey, nem tehetnénk valamit? Neki lehetetlen, a Brave Gearnek nincs olyan ereje, ami meg tudja állítani ezt az összeomlást. Fenébe. Szóba egyre csak estek ki a fénydarabok, ettől szó test és erre jobban összeesett, már az alakját sem tudta rendesen fenntartani. De Szól egyáltalán nem tűnt rémültnek, sőt valahol elégedettnek tűnt. Mi van, hős? Nyertél. Vágj boldogabb arcot. Na legalább elégedetten hal meg. Valamint. Én lehet, hogy veszítettem, de jól szórakoztam. Jól szórakoztál? Na hát végül is a harcért élt, úgymond. Az eddigi életem elképesztően unalmas volt, de veled találkozva teljes erőmből harcolhattam. Ez volt életemben az első, hogy mindent beleadtam. Lehetetlen, hogy ne legyen szórakoztató, ha bár csak egy kicsit. Ezt mondva, az elégedetten nevető Szól arca kezdett összeomlani. Ezt már sehogy sem lehetett megállítani, ahogyan a Szól testének összeesését néztem, biztos lettem ebben. Shine, bocs, hogy belekevertelek az én önzőségembe. Miért kezd bocsánatot Szól? Amit Szól csinálni akar, azt akarom én is. Ezért Szól, nem szeretném, ha bocsánatot kérnél. Rendben, akkor nem kérek. Köszönöm, Shine. Köszönöm én is, Szól. Veled együtt nagyon jól szórakoztam. Haha, akkor jó. Na. Shine szavaira Szól nevetett egyet. Abban a pillanatban a teste teljesen összeesett fénydarabokra, és ezek is lassan eltűntek. Semmi sem maradt hátra, mintha nem is lett volna itt semmi. Szóval létének semmi bizonyítéka nem maradt. Na, akkor Szólnak és Shine-nak vége. Akkor ezt a végijátszást nem húzták meg. Hát így kellett véget érnie, tényleg semmit hátra hagyva. Szól és Shine, nem ismerve igazán semmit, a megbízott végzete által irányítva végül eltűnt. Megbízottként élt, és semmit sem hátra hagyva tűnt el. Mégis mi értelme így a létezésnek? Ha egy így eltűnő lényre van szüksége, akkor a Mother System biztosan téved. Egy ennyire szomorú sorsú lényt nem szabad létrehozni. Arata-sama, a páncélod? Mi? Brave Gear-nos cürökuga kiugekini szagatteikimasz. A Brave Gear teljesítménye gyorsan esik. Akkor ezt az erőt hosszú ideig. Brave Gear-nos cürök. Konomama heijouchi-ni modorimasz. A Brave Gear teljesítménye normál szintre visszatért. Arata-sama! Arata-sama!
ahogyan a Brave Gear ereje visszatért a normál szintre, és a páncél állapota feloldódott, az egész testemet fáradtság támadta meg. Úha. Remélem a Mother System ellen már harcolni nem kell. Majdnem összeestem, de Lumine hozzám szaladva megtámasztott. Arata-sama, rendben van, a sebeim milyenek? Nyugodj meg, a sebeim nagy része meggyógyult, amikor aktiválódott az ezüst páncél. De ez a teljes teljesítmény eléggé visszahat a testre, egy kicsit elfáradtam. Tényleg csak egy kicsit? Ne röltesse meg magát! Csak egyszerre támadta meg az összes fáradtság, ha egy kicsit pihen, biztosan rendben lesz. Ennek örülök. Nem pihenhetek, a következő végre az utolsó lesz. Köszönöm Lumine, már egyedül is menni fog. Hi. Mosolyogva ezt mondtam, erre Lumine lassan elengedte a testem. Már nem égek, rendben leszek. Tényleg jól vagy? Igen, úgy gondolom eleget edzek, hogy ennyitől ne essek össze. Ezt vagy ahogyan Arata-kuntól elvárható, ezt már annyiszor mondta. De nem szabad túlerőltetned magad. Nyugodj meg, tudom, akkor induljunk. Ahogyan előre léptem, úgy tűnt, tényleg rendben leszek. Ezzel indultunk a Mother System felé. Na, akkor most jön a végjáték. És itt vagyunk. Pont olyan gyönyörű, mint az Aurora végjátszásban. Hát ez itt! Végre elértünk a világot megalkotó Mother Systemhez. A terem közepén egy hatalmas terminál volt. Egy pillantásban megértettem, hogy ez lesz a Mother System. Mivel nem tudhattuk, mi fog történni, figyelve magunk köré, lassan haladtunk a központ felé. Hát tényleg elértetek idáig. Kinek a hangja ez? Hát vajon ki? Elérve a központi részt, a Mother System fénylett egyet, majd hozzánk szólt. Meglepődve felnéztünk rá, és úgy éreztük, minket figyel. Ezek szerint a Mother Systemnek is van egy irányító személyisége. Tehát nem csak a Brave Gear és az Agent Gear volt ilyen. Akkor ez az irányító személyiség a felelős mindenért. Ha akarunk valamit kezdeni a Mother System-mel, hozzá beszélve, ezt kell meggyőznünk. Nem tudom, hogy képesek leszünk-e kommunikálni vele, de csak ezt tehetjük. Majd én beszélek, a hő szavait lehet, hogy meghallgatja. Arata-sama, nem tudhatjuk, mi fog történni, kérem vigyázzon. Igen, tudom, lépjetek hátrébb. Rey, nem tudhatjuk, mi lesz itt. Állj készen. Vettem, mester. Egy kicsit mindenkit hátra küldtem, majd előre lépve szembeálltam a Mother Systemmel. Hogy bármire tudjak reagálni, mielőtt hozzászóltam, Rey-t készen létbe helyeztem. Kérlek, hagyd abba a démon nagyúr, a hős, valamint a megbízott létrehozását. Ez a világ ezek nélkül is rendben van. A hős kötelessége a démon nagyúr legyőzése. Hős, győzd le a démon nagyurat. Miért? A mostani démon nagyúr Szián nem fogja elpusztítani a világot. Nincs szükség a legyőzésére. Na látod, ő is tanúsíthatja. Nem akar ő semmi rosszat. Pontosan, nem akarok olyat csinálni. Mindenkivel jóba akarok lenni örökké. Azért kell, mert ez a rendszer szükséges az embereknek, hogy az ebben a világban éljenek. Ha ezt felborítjuk, az emberek emberekkel fognak egyre hevesebben harcolni, majd lassan a pusztulásuk felé rohannak.
魔王を倒すこと。さあ、勇者よ。魔王を倒すのです。A hős kötelessége a démon nagyúr legyőzése. Ezért hős. Győzz le a démon nagyúrat. Doko ni itemo, itsu ikanaru toki demo, yūsha wa daikōsha ni nerabare tsuzukeru unmei. Ha nem győzöd le, a sorsod az lesz, hogy mindig és mindenhol a megbízott rád fog vadászni. Kono sekai ni wa yūsha no ansoku no chi nado arimasen. Hát, az nem fog menni. Mizukara no. Soshite, jinrui no mirai no tame ni mo, mao o taosu no desu. Ebben a világban nincs olyan hely, ahol megpihenhetsz. Tehát hős, a saját és a világ jövőért, győzz le a démon nagyurat. Hiába emelte fel a hangját Ciel is, a Mother System szinte meg sem hallott minket. Ragnagir népének nincs szüksége a démon nagyúra. Közös ellenség nélkül is össze tudnak fogni, és egy jobb jövőt képesek felépíteni. Hiszek benne, hogy ebben a világban élő emberek képesek erre. Ennek a világnak az emberei képtelenek rá, hiszen amikor nem volt ez a rendszer, több ország is harcokban pusztult el. 私の考えた方法こそがより長く美しく世界を繁栄させる最善の方法なのです。 Az általam létrehozott módszer a legjobb arra, hogy a világ minél hosszabban, csodálatosan fejlődjön. Egyáltalán nem hallgat meg minket. Mi nem gondoljuk, hogy ez lenne a legjobb gondolkodásmód. Ilyen rendszer, valószínűleg... Hát, az tuti. De akkor Ciel-chant meg kell ölni. Ez biztosan nem jó így. Pontosan, valamit ilyet Aratasama biztosan nem csinálna. Ugyan, de hogy is már két végigjátszáson túl vagyok. Tudok róla, hogy vannak más módszerek is. Gyerünk hős, győzz le a démon nagyurat, ez az egyetlen módja, hogy ez a világ örökké virágozzon. Csak ilyen magadnak kényelmes dolgokat mondasz, akkor ezt az irányító személyiséget elpusztítjuk, és egy újat kell készítenünk. Ezzel a világot is át tudjuk alakítani. Ezt én is támogatom. Valaki, akit nem hallgat meg másokat, nem lehet ilyen pozícióban. Ilyen dologért kihasználni a hősöket, Aratasama ötletét én is támogatom. Ahogy a Lumine-sama mondja, ha elpusztítjuk, segítek. Ha teljesen át akarjátok alakítani, akkor ez a, az az én és Aurora feladata lesz. Igen, nem tudom mennyire leszünk képesek, de nem akarok egy olyan rendszernek engedelmeskedni, ami nem hallgat meg senkit. Most, ha tudjuk az igazságot, nincs értelme, hogy egy ilyen merev rendszernek tovább engedelmeskedni. Mindenki egyetértett abban, hogy ezt a Mother Systemet el kell pusztítani, és a világot át kell alakítani. Hős, gondold át az elpusztításom. Ha engem elpusztítasz, a világ békéje is velem pusztul. Ha elpusztítasz, a rendszer teljesen eláll, leáll, amitől a világ rendje összeomlik. Ez mit jelent? Miért omlik össze a világ? Ajaj, ez nem hangzik jó.
その私の存在を破壊するということは、世界を破壊するということと同じ。A rendszer és én egyek vagyunk, tehát én vagyok a világ. Ha az én létezésemet elpusztítod, az a világ elpusztításával ér fel. Csotto matte kure, Arata. Várj egy kicsit, Arata. A Doki, ne nyújj hozzá! A figyelmeztetésmet meg sem hallva, Doki a Mother Systemhez ment és nyomkodni kezdte. A Mother System erre, ne nyomkodjál! De a Mother System semmi sem reagált. Igen, így már értem. Csotto! Várj, mit csinálsz, Aben? Ha valami rosszat csinálsz és történik valami a rendszerrel, Mi történt? A terminált manipulálni próbáló kettőhöz közeledve láttam, hogy rengeteg adat jött elő belőle. De egyáltalán nem tudtam, mit jelentenek. Aben, doktor, ez mégis mit jelent? Az ebben a világban lévő étert mindaz ez a rendszer állítja elő. Ha ezt leállítjuk, a világot megtöltő éter eltűnik, ami biztosan nagy hatást fog gyakorolni a világra. Mégis milyen? Először is a gír, tehát a varázslat eltűnése. Éter nélkül nem fognak aktiválódni, ez a világ teljesen a gírekre támaszkodik. Ez eddig példa nélküli, a történelem legnagyobb katasztrófája is lehet belőle. Ilyen dolog, de miért? Ennek a világnak pótolhatatlan dolog az éter. Nem tudni, mi történne, ha egyszer csak eltűnne. このシステムを稼働させ続けるのに、私の存在は必要不可欠。Ahogyan ez a kutató és elf mondja, ennek a rendszernek a működtetéséhez az én lényem elengedhetetlen. たとえ今ここで私を壊し、作り変えたとしても、これまで長い時間を経て出した今の結論が変わることは決してありません。Még ha most el is pusztítotok és átalakítjátok, a hosszú idő alatt megszületett válaszom biztosan nem fog változni. Mindegy, mennyire küzdötök, ez a világ nem fog megváltozni, sőt nem tud megváltozni. Valamint ha sikerül átalakítanatok az eddigi létezett világot, összeomlás nélkül fent tudjátok tartani? Mother egyre több igazságot fedett fel. Ezek egyre közelebb hozták a végső döntésünk meghozatalát. Ha át akarjuk alakítani az irányító személyiséget, a rendszert le kell állítanunk. Az addigi éter utánpótlás is leáll, a világon pedig a káosz lesz urrá. De ha készen lesz az új személyiség, a Mother System éter utánpótlása is újraindul. De addig nem tudjuk, hogy a világot épségben meg tudjuk-e őrizni. Ez tipikus anime hős szituáció. Tehát a világ sorsa a mi kezünkben van. Ilyen dolgot. Én csak egy maid vagyok. Ez nem bluff, igazság. Nem hiszem, hogy ez a rendszer viccet vagy fényegetést használna. Igen, ezt az előző adatok is alátámasztják. Ilyet, Arataku, mit csináljunk? Ez egyértelmű. Egyértelmű? Mit fogsz tenni? Ezt az irányító személyiséget átalakítjuk és megújítjuk a világot. 勇者よ、
あなたの考えは正気ではありません。そんなことをすれば世界は崩壊するのですよ。Hős, te nem gondolkozz józanul. Ha ezt teszed, a világ összeomlik. Mother ezt mondta, de én csak az önbizalommal telt mosolyjal válaszoltam. Ne becsüld alá az emberiséget, ennyin ha egyesítjük az erőnket, biztosan túljutunk. Valamint ennek a világnak én, a hős is itt van, biztosan megmentem ezt a világot. A szavaimra a Luminen mosolyogva bólintott. Mellém állt és megfogta a bal kezem, majd kijelentette. Hercegnőként Krón mindenét felteszem arra, hogy ezt a világot egyesítsem. Ennek a világnak emberei nem annyira gyengék, hogy az irányítása nélkül ne tudjanak élni. Ne becsüljön alá minket. Minden erőmmel támogatom Lumine szamát. Természetesen én is, azután, hogy ennyire alábecsülve beszélt rólunk, nem fogok csak úgy kipusztulni. Igen, ez így nem lenne érdekes, sőt unalmas. A hőst és a hercegnőt én is támogatom. Igen, én is. Valamiben segíteni fogok. Itt vagyok én is. Ha mindenkivel együtt vagyok, úgy érzem, bármire képes vagyunk. Mother System erre nem tud mit mondani. Erre a néhány ember vállára tette a világ sorsát. A döntésünk vészt hozhat a világra, de ezen biztosan át tudjuk magunkat verekedni. Ilyen semmire való rendszer nélkül sem fog összeomlani a világ, ebben biztos vagyok. Egy darabig csendben néztük a Mother Systemet, olyan hangok visszhangoztak, mint hogy gondolkodna. Ezt elég könnyedén mondod nekem, aki több ezer éve figyelem az emberiséget. Nincs semmi biztosítékod, hogy képes vagy rá, csak a magad kielégítésre mondod ezeket, ezt úgy hívják öntehetség, nem? Ha egyedül lennék, valóban így lenne, de te is hallottad, amit a mindenki mondott. Csak ebben a szobában ennyi társra lehetem, akkor az egész világban mi lehet, ha még több annál is több, megszámolhatatlanul sok személy ugyanígy felállna. Ha kell, én felállítom őket, ők pedig még több embert állítanak fel. Látod, már is nem tűnik lehetetlennek, mindenki tele lesz reménnyel, hogy sikerülhet. Ha még nem próbálunk előre haladni, örökké egy helyben leszünk. Ha valaki nem gondol arra, hogy repülni akar, az emberek még mindig csak a föld felszínen utaznának. Az esély sohasem nulla. Biztos voltam benne, hogy képesek vagyunk rá, eddig is így volt az én világomban is. A kis hangok összességéből egy nagy lesz, majd az egész világon visszhangzik, ha valaki húzza őket, az emberiség bármire képes. Nyugodj meg, ha esetleg mégis képtelenek lennénk rá, nem a te felelősséged lesz, hanem a miénk, az ostoba emberiségé. Habár biztosan nem fogunk elbukni. Most már értettem. Tehát ez a hős. Igen, pontosan. Ez az általam választott hős. Lumine szavaitól úgy éreztem, a Mother System nevetett. Az így. Milyen érdekes, nem gondoltam, hogy én fogok valaha valamit is érezni a lehetőség szóban. Lehetséges, hogy az én teljes irányításom elnyomta ezt a lehetőséget, hogy az emberek saját kezükkel virágasztassák fel a világot. Lehet, majdnem teljesen eltiportam.
たのが正しかったにせよ、正しくなかったにせよ、ずっと私たち人類を見守ってくれていたのですから。Hálásak vagyunk önnek, azt félretéve, hogy az ön által létrehozott rendszer helyes volt-e vagy sem, az emberiséget megvédte. De ennek köszönhetően elég erőt szereztünk, hogy a saját erőnkből kezdjünk járni, ezért kérlek, hadd döntsük el mi, merre akarunk tartani. まだ信じることはできません。任せてしまえば、きっと人類は滅びに向かう。その気持ちは変わりません。Nem tudok még hinni bennetek. Ha rájuk bízom, az emberiséget biztosan elpusztul. Ezek az érzéseim nem változnak. ですから、勇者と王女よ。世界の繁栄はあなた方の手に託します。Úgy látszik, a Mother Systemet ezúttal szép szavakkal győzzük meg. Legyőzni sem kell és Szolnak sem kell szétvernie. Ezért a hős és hercegnő, a világ sorsát a ti kezetekbe helyezem. A ti kezetekkel védjétek meg az emberiséget. Igen, bízd ránk! Az emberek nem ostobák, ezt be is bizonyítom. A válaszomra a Mother System fényei elkezdtek elhalványulni. Mintha maga az ereje tűnne el. De ha teljesen kikerüljetek a Mother irányítás alól, az emberek még éretlenek, sok időre lesz szükség. Na, a démon nagyúr. Ezért Ciel, az irányítás neked adom át. Tudtam, hogy ez lesz a reakció. Nekem? Ciel-csannak? Ez biztosan jó ötlet? Mielőtt teljesen kialudt a fény, a Mother System ezt mondta. Ciel ezen nagyon meglepődött, ahogy a mindenki más a teremben. Hát a világnak annyi. Na jó, nem. Ezentúl, te figyeled a világot, és a te döntésed alapján, a te érzéseid alapján segíts. Ez túl nagy felelősség. Nagy feszültséggel jár. Hát, még ha ezt is mondod hirtelen, hát... Ez csak a Ciel végi játszásból tudjuk, hogy mit jelent. Rendben lesz. Te, a másik én vagy. Ezzel a kedves hanggal együtt a Mother System utolsó fénye Sierre vetült. Akkor megy szunyálni egy kicsit. Eddig szinte végtelen ideig figyeltem a világot. Egy kicsit elfáradtam. Tényleg sikerül szép szavakkal meggyőzni. この世界のことを頼みましたよ。Végre tudok pihenni. Akkor emberek, rátok bíztam azt a világot. Na, a Mother System szunyálni ment. Ezt hátrahagyva a Mother System utolsó fénye is eltűnt. Tényleg mindent ránk bízott és eltűnt. Tényleg csak úgy eltűnt. Akkor hiába fogunk reklamálni neki. Igen, biztosan azt akarja, hogy mutassuk meg neki, reklamációt pedig nem fogad el. Hát annyira tisztán kijelentettük mi is, ha nem tudjuk megcsinálni, eléggé ciki lesz. Igen, de rendben lesz, biztosan meg képesek leszünk rá. Luminével egymásra mosolyogtunk, sőt mindenki ebben a szobában mosolygott. Tényleg az mit jelent, hogy a Mother System Sierre bízta az irányítást? Igen, a végén úgy tűnt, mintha valamit csinált volna Sierre-samával. Hát, ettől... Szerettem volna, ha egy kicsit jobban elmagyarázza.
システム自体は稼働してるわ。De az érzésénket megértette, a rendszer maga működik, az éter utánpótlás sem állt le. Ben érti? Másik én, értem. Szakki made no kansei jinkaku ga yatte ita koto o subete maou dono ni takushita toyukoto darou na. Tehát az irányító személyiség mindenét a démon nagyúrnak adta át, hogy miért ő azt nem tudom. Szia, Csambol anyu lett. Mostantól Szia anyunak szólítjuk. Akkor Szia Csambol ennek a világnak az anyukája le? Hát küld a világot szabba fogságba, ha engedetlen. Hát én sem értem teljesen, mit kéne tennem. Túl nagy feszültsége jár. Hirtelen ennek a világnak a rendszere lettem, mégis mit tegyek? Majd, mint mindig, Szia teljesen pánikba esett, tehát ez lenne a világ anyja. Akkor a világ biztosan élénké válik. Akkor hát menjünk haza, az ügy megoldódott, ezzel happy end. A szavaimra mindenki bólintott. A világ rendszere, mint Szia lélet, akkor hősre, démon nagyúra és megbízatra sincs szükség többé. Ezt mind átalakítjuk. Most az egész emberiségre van szükség. A legjobb happy enddel a szívünkben elindultunk előre. Na, és gondolom vége. Igen, vége a Lumine végigjátszásnak. De még egy extra jelenet tuti lesz, ahogyan eddig mindig. Na nézzük, mi jön. Na, újra indult. Végül nem tudtuk meg, hogy a Mother System irányító személyisége pontosan mit hagyott Sierre. Ja, nem, ez csak ilyen kép volt. De mivel még mindig működik a világ, ma is változatlanul békés. Na, akkor úgy látszik, Sierre jól végzi a dolgát, bármi is az. Habár a világban még mindig megjelennek szörnyek, az emberek összefogva legyőzik azokat és fenntartják a békét. Szia úgy tűnt tudja, mit hagyott rá a Mother System, de ezt direkt nem mondta el nekünk. Na, akkor érti a dolgát azért. Már démon nagyúr, hős és megbízott sem fog készülni. Minden ahogyan az emberek szeretnék. Békésen mosolyogva ezt mondta, ez biztosan vagyok benne, hogy Szia döntése volt. Az események nem lettek a világ elé tárva. Az emberek eddig is megoldották valahogy, úgyhogy ezután is lesz valahogy. Csak úgy kell élniük, mint eddig. Ez jelenti a béke. Valamint ebben a világban van egy hős, biztosan minden rendben lesz. Miután a Mother System ügye lenyugodott, Crow királyságában egy boldog hír terjedt el. Mégpedig, hogy a hercegnő Lumine eljegyzését hivatalosan is bejelentették, a partnere természetesen ennek a világnak a hőse, tehát én. Az eljegyzésünk nagyszámú ember előtt nagy felhajtással lett bejelentve, de senki sem volt, aki ellenezte volna. Tényleg még Foltó sem rohant ki, hogy tiltakozom! Tőle kitelne. Arata-sama, én nagyon boldog vagyok. Természetesen én is Lumine. Még akkor is, ha a szemeim eltűntek. Habár aki látta Luminének ezt a boldog arcát, képes lett volna ellenezni. Képes sem lett volna ellenezni. A király sírva adta ránk az áldását, Luna elképesztően boldog volt. Doki, Aurora, Ciel és mindenki áldását adta ránk, ami mindennél boldogabbá tett. Hogy ilyen sokan áldásokat adják ránk? Ez a bizonyítéka, hogy mennyien szeretnek téged. Ahogyan egymáshoz közeledtünk, az ott lévő nép hangja örömkiáltásoktól lett hangos.
Na, teljesül a vágya. De olyan ez, mint egy álom. Tényleg együtt lehetek Aratasamával. Látod, megmondtam. Én a világomba való visszatérést és téged sem adlak fel, Lumine. Hi. Sziennek köszönhetően akarival szabadon tudunk járni a két világ közel. Na, szuper. Amíg a másik világban is lenyugszanak a dolgok, addig Ragnagér és a között fogunk kettős életet élni. De egy darabig elég is sok dolgunk lesz. Sajnálom, hogy nem tudok egyből nyugalmat adni. Nem, teljesen rendben van. Tudom, hogy bármikor találkozhatok Aratasamával. Rendben, akkor jó. Amíg a másik világban lenyugszanak a dolgok, addig előkészítem az Aratasama itteni életéhez szükséges dolgokat. Köszönöm, de az új otthonunkról akár lassan is, de együtt döntsünk. Igen, pontosan úgy lesz a legjobb. A boldogan mosolygó Lumine szorosan átölelte a karom. Ettől az érzéstől én is mosolyogni kezdtem. Egy darabig kettős életem lesz, de majd ebben a világban akarok teljesen élni. Akkor is szereti ezt a világot, ahol én vagyok, az az ő helye. Mindig azt mondja, ezért valószínűleg végül ő is ide fog költözni. Tényleg, akkor hiszen azt mondja, hogy ő megelégszik azzal, ha ágyas lehet. Ezt komolyan gondolja? Az arca nagyon komoly volt, de szerintem úgy is jó. Hiszen én Aratasamát és Akarisant is nagyon szeretem. Hát, hogyha neked nem probléma Lumine, akkor jó. Ha nem lenne itt, az is elég magányos dolog lenne. Lumine-nek tényleg teljesült a vágya. A nagy hős Samához hozzámehet. Igen, Aratasama az én gyerekkori álmom valóra vált, amitől elképesztően boldog vagyok. Hé, ennyitől ne elégedj meg, hiszen én hős vagyok. Ezután is sokkal-sokkal jobban örökké boldoggá foglak tenni, Lumine. Igen, bármeddig ön mellett leszek, ezért örökkön-örökké legyünk boldogok. Természetesen, szeretlek, Lumine. Természetesen, én is szeretlek. Én hősöm. My hero. Milyen szép befejezés. Nos, fiúk, lányok, ezzel véget ért a Lumine végigjátszás. Nos, összességében tetszett egyébként ez a végigjátszás is. Bár meg kell hagyni, szerintem elmaradt a Ciel és Aurora végigjátszás mellett, de szerintem teljesen szórakoztató volt. Lumine aranyos kis karaktere és a története is egész érdekes volt, jó volt ez a Royal Gear, illetve a történeti szép lezárás kapott. Arate és Lumine nagyon aranyos kis pár, végül is a hős és a hercegnő. Mondjuk az meglepett, hogy a két hentai jelenet ennyire így össze volt sűrítve, meg hogy a második nem is a konkrétan a finálé előtt volt, ahogyan az előző kettőnél. Bár mondjuk Soul és Shine ezúttal nem úszta meg a sztorit, ezúttal most Shine se ugyebár, aki az előző kettőt megúszta, viszont az utolsó jelenetük szerintem egészen szép volt. De mindent összevetve szerintem ez is egy jó végigjátszás volt, ezektől a szereplőktől igazából nem is nagyon akarok megvárni, olyan jó fejtársaság. Kár, hogy már csak egy végigjátszás van hátra. És ez ugyebár az akkori végigjátszás, a gyerekkori barát. Hamarosan kezdem is az utolsó végigjátszást, az akkori rútot. Addig is köszönöm a figyelmeteket. Ha tetszett a videóm, akkor nyomjatok egy lájkot, ha pedig még nem tettétek meg, akkor kérlek, iratkozzatok fel a csatornámra.
ha pedig már fel vagytok iratkozva, akkor osszátok meg ezt a videót a barátaitokkal. Köszönöm, hogy a mai napon velem tartottatok, és persze találkozunk legközelebb.